együtteshez vezetnek. Egyre többször látjuk színpadon az underground tánccsoportot Szívizen és környékén, így épp itt az ideje, hogy bepillantsunk a kulisszák mögé, és megismerkedjünk a csoport nem is oly hétköznapi életével. Szombatonként megtaláljuk őket a próbán, az általános iskola tánctermében. 2008 nyarán alakult a tánccsoport, 5 fő alapító taggal kezdtünk. Igazából úgy alakult ki, hogy a Hézi Gyöngyszemek táncstúdióból, miután felbomlott, úgy éreztük, hogy mindannyiunknak nagyon hiányzik a tánc, és emiatt úgy gondoltuk, hogy így páran jöjjünk össze, és próbáljunk meg együtt kialakítani egy tánccsoportot. Igazából nem is a tánccsoport volt a cél eleinte, hanem hogy csak úgy táncoljuk a saját örömünkre. Mekkora a létszám most? Most már 12-13 főre bővültünk. Mekkora a repertoáratok? Egyelőre egy olyan fél órás műsort tudunk biztosítani, ez olyan 6-7-8 táncot jelent. Idénre még tervezünk 2 új táncot betanulni, amit így egyre szépen bővítjük, ahogy szépen múlik az idő a repertoár. A lányok önkéntes munkában vállalnak fellépéseket a Hévíz és térsége kamarai tagok kulturális alapítványán keresztül. A kölcsönös együttműködés reményében ragadták meg ezt a lehetőséget. Beléptünk az önkéntesek táborába, és így sikerül egyrészt a produkciót szerveznünk magunknak, és az alapítvány segít, hogy egyre több műsorban fel tudjunk lépni. Mit jelent valójában az önkéntes munka ebben az esetben? Hát az önkéntesség azt jelenti, hogy régebben ennek az alapítványnak a rendezvényei már többször felléptünk, és ezért gondoltuk, hogy akkor őt lehetne megkeresni, hogy támogasson is minket a produkciók szervezésében. A fellépésekből, hogyha sikerül egy kis bevételt szereznünk, akkor azt az alapítványnak tudjuk fordítani, és ő tud nekünk segíteni különböző fellépőruhák, táncipők beszerzésében. De a tánccsoport tagjai külön pénzt, díjazást nem kapnak? Nem, semmiképpen. Ezt mindenki tényleg saját önszántából, szeretetéből csináljuk. Mikor csatlakoztál a tánccsoporthoz? Hát igazából én nem csatlakoztam, hanem a Judit felkérésére már alapító tagként vettem részt a tánccsoport munkájában. Mit szóltál, amikor azt mondta, hogy innentől kezdve önkéntes munkát fogtok vállalni, és önkéntesen táncoltok? Hát azt, hogy vágjunk bele, mert örültem ennek a felkérésnek, és hát amikor abba hagytuk az előző tánccsoporttal, tényleg hiányzott mindenkinek a tánc. Mennyire vagytok szigorú bírálók, amikor valaki jelentkezni szeretne ebbe a csoportba? Hát igazából nem, tehát bárki, akinek kedve van, az én úgy gondolom, hogy nyugodtan jöjjön, nézzen meg minket, csatlakozzon, ha van kedve, mi örömmel várjuk a jelentkezőket. Én végül is az alapító tagoktól hallottam, hogy megalakult egy új táncegyüttes, és mivel hogy én is imádok táncolni, azért úgy gondoltam, hogy én is csatlakozok. Mennyi ideje van ennek? Hát tavaly szeptemberben csatlakoztam körülbelül. Mennyire kemény a munka, amit végezni kell? Hát néha nagyon megterhelő, sőt elég gyakran, de én nem tudom, jól esik így néha így sokat dolgozni, és úgy kellemesen elfáradni. Mennyire tudod intenzíven kivenni részedet a munkából? Hát igyekszek minél többet, én Pécsen tanulok, úgyhogy ezért nekem sem könnyű megoldani azt, hogy hazajárjak, de igyekszek minél több időt itthon tölteni, és minél több fellépésen részt venni. Én Budapesten élek és dolgozok, hát hétvégén tudom megoldani, hogy jövök és tanítok és csináljuk, és megpróbáljuk, amikor itt vagyok, egyre hosszabbra húzni a próbákat, és együtt csinálni. Azért egy kicsit nehéz is, mert általában a próbák is hétvégére esnek, a fellépések is hétvégére esnek, és talán így egy kicsit hosszabb szezont kell igénybe venni, hogy a táncokat betanuljuk. Tavaly évben 23 fellépésen szerepeltünk, ezekben volt Budapest és itt a vidéki környékeken is fellépésünk. Egyre ismertebbek vagyunk, most már főleg a szállodákban hívnak minket különböző rendezvényekre. Sikerült elmennünk egy nyugat-dunántúli táncversenyre is, amit Csimegen rendeztek. Ott ez azért is volt fontos számunkra, mert a szakmai zsűri volt, ahol sikerült elhozni egy arany és egy ezüst minősítést is.